5 dolog, amit nem tudtál az 1552 hotelről. Minden szobának más, egyedi tematikája van. Ha wellnessezni szeretnél, meglátogathatod Eger legendás fürdőjét, a Török fürdőt, az aranykupola csomagban pedig fürdőbelépőt is kapsz. A 4 csillagos hotelhez tartozik az 1552 étterem, amely a város legkülönlegesebb helyszínén, az Egri vár udvarán található, ahonnan egyébként csodálatos kilátás nyílik a városra. A hotel szobái közül 3 is kutyabarát, ahová hozhatod a kedvencedet, de ezt előre kell jelezned a foglalásnál. A szobába egyébként bekészítés is tartozik a kutyusodnak, tálat és jutalomfalatot is kapsz. Amikor megérkezel a hotelbe, welcome drinket is kapsz, amit elfogyaszthatsz itt a lobbyban, az üvegpavilonban, vagy akár a szobádban is.